Következő vetélkedőnk a szörf. PP, helyezd el az eszközöket. Kizi úr, közben szakai gyertya. Oké. Tehát amit tudni kell. Szörf. PP lesz az állati erővel vontatott segéderő. Elkészülni. Vigyázz! Kész! Most! Ez a szörf, ez nem sikerült! Te mondtad! Te mondtad! Kapjál a szelet, Kizi! Te mondtad! Következő versenyzőnk a szörfre felkészülve, Kiperke! Elkészülni! Vigyázz! Kész! Rajt! Elmerült! Nyomjad! Húzzad! Nyomjad! Húzzad! Ne add fel! Nyomjad! Húzzad! Csiklik! Nagyon-nagyon jó! Következő versenyzőnk Sanya Óbudáról! Vigyázz! Kész! Szörf! De nagyon jó! Nagyon jó! A legjobb idáig! A legjobb! A legjobb! A legjobb! A legjobb! Siklik! Siklik! De nagyon siklik! Víz alá siklik! Tápauszony támadás! Következő versenyzőnk Pipi! Vigyázz! Kész! Szörf! Ez a nyomjad! Nyomjad Pipinak! Levegőt! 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 Vegyél levegőt! Vegyél levegőt! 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 Vegyél! Jaj! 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 De jó! De jó a srác! Hűvös földről! Nem baj! És akkor felkonferáljuk a te séf urat! Egyenesen beszélből, de már helyi lakos! Közösség őrjön! Vigyázz! Kész! Kurvára ő! Szörf! Mozdít a víz! Jaj, de megy Géci oda néz, mint a mesébe!